Ausztrália. A Föld egyik legnagyszerűbb meseszerűen elcseszett helye, ahol a túlélési nehézségi beállítás arra a szintre lett felgyömöszölve, hogy Afrika meg Ázsia ámfer természetes alkalmazkodó léttartománya is kispirulással szégyenükben kussolnak, tekintve, hogy ez a hely majdhogy nem egy élő bizonyíték arra, hogy kedves természetanya egy alkoholista szociopata, és ide rakja az összes olyan dolgot, amit csak részegideg összeroppanásokból kreál. Szóval éppen ezért az ottani emberek ehhez alkalmazkodva mindent telibe szarnak. Mármint ott található a legnagyobb és legmérgezőbb pók, mert hol máshol, amit az otthonosodó professzionális természetkutatók Big Boynak neveztek el. Tudjátok, itt a legmasszívabb pók, aminek olyan mérge van, hogy a csípése egy gyors járatra való jegyvásárlással ér fel a másvilágba, aminek a fogai olyan masszívak és erősek, hogy egyszerű felsorolnom azokat a dolgokat, amiken nem tud átharapni. Acél. Talán. Opcionális. És ezt meglátva, az ausztrálok csak annyit mondtak, hogy na, ez csak egy nagy fiú. Tekintve, hogy kenguruk hülyeségeivel kell mindig valamit kezdeniük, nem is hibáztatom őket. Aztán még ott vannak Steve Irwin szemeinek a fényei, akik technikailag dinoszauruszok, akik elfelejtettek kihalni. De nem kell félni, mert persze vannak itt modernizált dinók is, mert miért ne lennének? És igen, kinyírnak, ha úgy tartja kedvük, és ne feledkezzünk meg, hogy az egyik fajrészük háborút nyert a helybéli emberek ellen még mindig. De őszintén, a legnagyobb tiszteletlenség a vizekben vannak, mert ez a sunyolós kőagyú a legausztrálabb dolog, mely követi a kontinens logikáját. Élsz? Oké. Nem? Helyes. Lényegtelenül döglöttél meg? Tökéletes! Tudjátok, az állatvilágban van valamiféle logika, egy maximalizációs rendszer. Persze vannak, akik ezt telébe szarták az evolúció alatt. Ha pici vagy, akkor fitoktatod, hogy miért hagyjanak békén, amilyen hangosan csak tudod. Vagy kompenzálod azzal, hogy nem feltűnősködsz. Na aztán itt van ez a mocsok. Nem látod? Így jártál. Ez egy kőhal. Ami tudom, nagyon sokkoló lesz, az életét kőimitációként éli. Emellett a hátán van néhány aranyos tüske, ami az egyik legfájdalmasabb és halálosabb mérget fecskendezi a talpadba. Mármint nem vadászik rád és büntet, ha nem látod meg, amikor pontosan bujkálásra fejlődött ki. Hol máshol, mint Ausztrália. Na de az igazi középső úgy nem lenne teljes egy közeli rokon nélkül, akinél megtalálhatóak a hasonlóságok, viszont ő meg a szöges ellentétét kapja, mert persze, hogy kell még egy utolsó masszív baszógy meg Ausztráliának Új-Zéland formájában, hol az evolúció a hogyan lehetne mindent kinyírni mentalitásból átment, hogyan lehetne mindent a lehető legártalmatlanabbá tenni. Szevasztok, itt a szerkesztő hülye gyerek. Igen, itt direkt spilázom túl, és tisztában vagyok, hogy ez az új-zélandi démonpapagáj létezik. És ez a túldédelgetett elszigeteltséget nem is jelképezi semmi sem jobban, mint a helybéli gyümölcsagyúak, avagy kivik, és nem a helybéli emberekre gondolok. Na most tudom, hogy a videóimnak a struktúrája olyan, mintha valaki részegen írta volna őket, mert így is van, de ez alkalommal nem csak egy olcsó vicc kedvéért kezdtem a videót egy veszélyesebb összehasonlítással. Mert ez a miniaturizált intyom-pintyom a futómadárszabásúak családjába tartozik, ami megint egy tökéletes fitoktatása a magyar nyelv kedves naivitásának, mert ezek a gecik csak azért futnak, hogy téged rohamozzanak át a más világba, tekintve, hogy nem véletlenül hívtam őket modernizált dinóknak. Mert megvan hozzá a kedvességük, vérvonaluk és pedig kürjük is, amihez még hozzá is lehet tenni a kazuárnak a hidegben éppen hogy elinduló dízel motorhangját, melyek, ha elfelejtetted az előbbi hasonlatomat, még el is mennek dino hangeffektnek, ami egyébként családbarátabb, mint a raptoroknak a valódi hangjai a Jurassic Parkból. Ha tudod, akkor tudod. Minden esetre a futómadárféléknek egy jellegzetessége, hogy jogosan nem mész a közelébe, mert képesek egy rugással a csontvázodat felépítő, kalciummal teli kemény testedet összetartó elemeidből egy csontos szálkaszilánk lelőhelyet csinálni, melyek persze sovány húsodba állnak bele a lehetséges belső szerveiddel együtt. De ha nem lenne elég, hogy akkorát képesek odavágni a lábukkal, mint egy átlagember betontörő kalapáccsal, akkor még számoljál rá a belsőségeit kifordító eszközükre, ami a lábukon található rohadtul éles körmök. Bár megjegyezném, hogy amikor madárként nem tudsz repülni, főleg Afrikában meg Ausztráliában, akkor a betondörőbicska és annak felelőtlen használata megérthető, mert a szimpla átgondolása az erőszakos kirohanásnak lehet az a cuki következménye, hogy nem lesz legközelebb, amit át tudna gondolni.
Na aztán ott van a kiwi, aki a családi tradíciót megtörve nem a lehető legveszélyesebb helyen landolt a világtörténelem folyamán, hanem a szöges ellentétén, Új-Zélandon, ahol a ragadozó és veszélyhiány annyira ragyogóan kimutatkozott, hogy úgy döntött, nekiáll fejlődni, de nem is hogy visszafelé, hanem csak szimplán lefelé. Mert a kiwik pontosan azok, amiknek a pandákat állítjuk be, és ez egyébként oké lenne, de magunkat kellett adni persze. Mert az észlény ténylegesen túl komolyan vette az egész alkalmazkodj a környezetedhez való mantrát, és lett belőle egy pici kis dolog, ami létezik. És ezzel csak az a baj, hogy a kiwiből háromféle van. A madár, a gyümölcs és az új-zélandi Homo sapiens, mely mint tudjuk a legkártékonyabb veszélyforrás normál körülmények között, viszont a hely gondtalansága és a kiwi cukimukisága miatt magukra vették a madár nevét nagyon büszkén, ami miatt egyébként tök jó érzés, és még csak nem is offenzív szekálni őket az ausztrálokkal. Emellett a kiwi Új-Zéland nemzeti madara is, szóval ha ártasz ennek a kis mütyűrmadárnak, akkor hamar villámbotokkal fog üldözni egy szőr nélküli majomcsorda. Na de akkor mi lehet a gond nekik? Egy probléma nélküli szigeten a legpszichopatább és legveszélyesebb állatok által vannak védve. Na ja, ha a kiwi lenne az egyetlen állat, amit a kiwik szívlelnék, akkor nem is lenne probléma, de mint tudjuk, az emberek eléggé jó barátságban vannak több ragadozó fajjal is, melyek nem fognak egy véletlenszerű új-zélandi pipiropogósra nemet mondani, főleg mert a házi macskák, mint tudjuk, macskák, kik két szabály által élik cukimuki butuska életüket. Első, ha belefér, beleül, második, ha meg lehet nyugasztani, akkor meg is kell. Nem beszélve a menyétek és hermelingekről, amiknek már a DNS-ükben is ragadozó crack folyik. És mint említettem korábban, a kiwinek nem nagyon van semmije annak érdekében, hogy megvédjék magukat. A méretük miatt nem annyira gyorsak, mint a rokonok, generációs trauma hiányában nem is nagyon jut eszébe a rugdalózás, nem mintha sokat érne ezzel a mérettel, és a túlélési terve csupán az, hogy éjjel megszentségteleníthetetlenségeskednek és megpróbálnak beleolvadni a környezetbe. Ezt leszámítva nem nagyon tud előrukkolni semmivel, mely miatt a házi macskák, menyétfélék és kutyák kb. 2%-át értják ki a kiwi populációnak minden évben emberi beavatkozással. Ami eléggé nagy trauma lehet a kiwik számára, mert nevükkel ellentétben nem gyümölcsök, hanem emlősök akarnak lenni. De nagyon. Lehetséges, hogy valamikor a családi gyülekezőn a többi futómadár beszól nekik, hogy milyen dolog már az, hogy futni sem tudnak. Vagy valami hasonló, mert próbálkoznak szinte minden madárral kapcsolatos dolgot kerülni, azokat leszámítva persze, amik elől nem tudnak elmenekülni alapvető biológia miatt, de még azon is csőrrel és minikarmokkal próbálják magukat átküzdeni. Kezdve mondjuk az éjjel való bandázásnál, melynél jogosan emelheted ki, hogy mindenki kedvenc gyerekkori mesedoktorjának a faja létezik, de kérlek mondj már még egy madarat, mely éjjel nem látással, hanem legfőbbképpen szaglással, éles hallással és tapintással tájékozódnak, mert egyébként olyan pofa szőrük is van, mint egy macskának, mellyel tapintásra kutatnak a sötétben. Ha már szőr, tudom, hogy elvileg ezek ugyanúgy tollak, mint más madaraknál, de bazd meg, jelentsed már ki, hogy nem másolta a házi feladatát valahonnan. Ha nem lenne a csőre és lába ennyire saját állattípusa-szerű, akkor elnézném egy paksi mini hangyásznak is, akár... Bár az már lehetséges, hogy azért van, mert annyira jól is látok, mint egy hangyász. Na de a kiwire visszatérve, emlős imitációhoz hűen kiszagolja a prédákat vagy esetleges növényi eledeleket, melyeket általában a földből ás ki és fogyassza el, viszont az ásókészségeik itt nem mutatkoznak meg teljes mértékben, tekintve, hogy madárlétük tiltakozása érdekében ezek a jószágok elkezdtek valamikor néhány ezer évvel ezelőtt üregeket ásni, mely a mai napig az elsődleges lakásválasztásuk, és megint kiemelem, hogy madárlétükre a szaglás az elsődleges érzékük, mert ezek az egyetlen madarak a világon, amiknek az orrnyílásaik a csőrük végén van, nem pedig a tövében. Szóval a kiwi egy kutyaféle módjára szimatoló, macskapofa szőrzettel és hallással rendelkező, nyúl módjára üreget ásó bolyhos madár. Na de ugyanúgy, mint egy bosszús lázadó családtag, ő sem tudja letagadni a hovatartozását, mely egy helyen megmaradt, mint nagy szívás, és lehetséges, hogy a család hagyta így rá egy utolsó középső új gyanánt. Kezdve a manikűrjével, mely megmaradt dínó stílusú, mint a többi futómadárnak, ám ez előny tekintve, hogy a mellső végtagjai majdhogy nem létező állapotban vannak, és így legalább van mivel ásnia a gödrét. Egy másik dolog, ami megmaradt a madár létéből, az az, hogy szinte minden madár részben démon is, melyek vagy a cselekedeteikkel, kinézetükkel, hangjukkal, vagy mindegyikkel érik el, hogy a mentális egészséged egy pszichológus gazdagodásáig romoljon.
és a kiwi elég erősen kiveszi a részét a harmadik pontot kihasználva, amikor is az éjjel közepén olyan hangot ad ki, mint egy nem beleegyező démon a prostata vizsgálata megkezdésekor. És végül, de nem utolsó sorban a madarak tojásokat raknak, a futómadarak meg jellegzetesen hatalmasat, mely nekik nem probléma tekintve, hogy nagyobbak, mint amit a legtöbb ember mentális stabilitása elbír. Na ja, aztán ott a kiwi, aminek megmarad ez, mint családi átok, tekintve, hogy majdnem ugyanakkora tojást rak, mint a rokonai. Mekkora az akkora? 20%-a testtömegének. Konkrétan a mama kiwinek át kell rendeznie a belső szerveit és megnyújtania a bordáit, hogy elférjen ez a tojás a pocójában, mely olyan, mintha egy ember 14 kilósan jönne a világra. Ám megjegyezném, hogy ezután a trauma után egyes kiwifajoknál az anyuka itt le is lép. Leggyakrabban viszont mindkét szülő vigyáz ezután a tojásra, és közösen is kotlalják, vagy keltetik, vagy hogy a francba kell mondani. Ez általában 70-80 napig tart, majd miután ki kell a csibe, a szülők már mehetnek is a dolgukra, tekintve, hogy már a keléstől fogva képesek magukat etetni, és csak annyira zavarják a szülőket, hogy az ő területükön maradnak néhány hetet vagy hónapot. Viszont persze kisebbek, lassabbak, és ugye nem annyira élettapasztaltak, mint a szüleik, emiatt általában a fiatalabb kiwi fiókák a leggyakoribb áldozatai a különféle ragadozóknak, amiket az emberek hoztak be. De legfőbbképpen a hermelingeknek, amiknek egy felnőtt kiwi túl nagy, ám egy fióka esélytelen. Mely miatt a kiwik emberi beavatkozás nélkül kihalnának. A vadonban a kiwicsibék 90%-a nem éli meg a felnőtt kort, mely miatt az új-zélandi kormánynak bele kellett avatkozni a kiwi megóvásba, ami bázisolt tőlük. Ja igen, a kiwik is területeket szabnak ki, melybe csak akkor tilos a belépés, ha egy másik kiwi vagy. Melynek lehet majdhogy nem paródiaszerű rugdalózás a vége, ami lehet sírás is tekintve, hogy még mindig dinómanikűrrel rendelkeznek, és a bőrük nem a legvastagabb, na meg kibökhetik egymás szemét. Emellett a kiwik meglepő módon agresszívak, amikor területről van szó. Annak ellenére, hogy démoni hangokat képesek kiadni, konfliktus közben általában inkább kommunikálnak cselekedetekkel. Attól függetlenül, hogy mennyire öreg a kiwi. Pedig ezek a kis szőrgombócok elélhetnek akár 70 évig is. Persze találj egyet, ami elél addig, amióta megjelentek a kiwinél jóval túl és továbbfejlődött ragadozók, melyekre nem volt ideje felkészülni sem. Ja, és egyébként a démoni hangok mellett képesek sokkal vékonyabb, kevésbé sátánfagy hangokat kiadni, mely már aranyosnak is mondható. És mint egy Pokémonnál erről a hangról nevezték el, mert a kiwik azt állítják, hogy olyan, mintha azt mondogatnák, hogy kiwi. Nem hallom, de ahogy érzik. Viszont a leggyakrabban hallható hang tőlük az a szimatolás, abból is inkább a kilégzés, mert ugye a kis orjukaik a csőrük végén van, és minden szippantással általában felszívnak egy adag földet is, szóval sokkal erőteljesebben fújják a levegőt, mint ahogyan szippantják. Egyébként a kiwik 5 féle ízben, 2 alfajban, és az egyik alfajon belül még 3 kisebb alfajban kaphatóak. Van az észak-szigeti barna kiwi, ami nagyon meglepő módon az északi szigeteken találhatóak. És leggyakoribb kiwiféle, de még így is sérülékeny veszélyeztetettségi állapotban van, az okaritói barna kiwi, amit csak 2003-ban ismertek el, mint új faj, mert előtte az észak-szigeti kiwivel azonosították, annak ellenére, hogy a déli sziget nyugati partján nagyon meglepő módon Okarító partjain találhatóak meg. Viszont kritikus állapotban van kevesebb mint 500 példánnyal a vadonban. És a barna kiwiknél még ott van a déli barna kiwi, avagy Tokoeka, ami 3 alfajra oszlik, amik a déli és Stewart szigeteken találhatóak meg. A Stewart szigetieknél a fiókák viszonylag sokáig maradnak a szüleik területén és segítenek a tojáskeltéssel, ami aranyos. Na meg van még a kis és nagyfoltos kiwik is. A kisfoltos kiwi a legkisebbek, melyek csak kisebb szigeteken találhatóak meg, ahol abszolút nincsen semmilyen ragadozó. Míg a nagyfoltos a déli sziget erdeiben él, és ki hitte volna, a legnagyobb kiwik. Na de mint korábban említettem, az ember és ezzel az ember háziállatainak a felbukkanásával és azoknak a tartásának nem alapos regulálásával, mert minden háziállat érdemel egy gazit, de nem minden ember érdemel egy háziállatot, a kiwi populáció alapos csökkenésével járt, hisz állítólag mielőtt a britek felbukkantak és összebritteztek mindent, több millió kiwi élt Új-Zélandon, míg ma már az összszámuk nem éri el a 100 000-et sem. Éppen ezért a kiwik rohadtul komolyan veszik a kiwik védelmét és megóvását. Tudjátok, amit kéne csinálni a helyi fajokkal, ha már invazív fajokat uszítunk mindenhova, a vadonban élő kiwik létszáma, területük és viselkedésük dokumentálva van annak érdekében, hogy el lehessen tüstént lopni minden kiwi tojást, ezzel leemelve a teret a szülők törékeny hátáról, amit nem díjaznak persze, de madárból vannak, szóval a moralitás nem az erősségük, és nem lesznek alvatlan nappalok a következménye nekik.
Majd persze védelmi és kutatóközpontokban a kis paralízis démon hangú aranyos gombszemű miniatűr emlős imitátor fiókák emberi gondozás alatt vannak kikeltve, és felnőttkorig vigyázva, meg ápolva, amikor is el vannak visszaengedve a vadonba, reménykedve, hogy nem csinál belőlük bűnügyi helyszínt a legelső unatkozó Marinéni kis ártalmatlan, semmi rosszra nem képes dorombolós gyilkoló masinája. Illetve még abban reménykedve, hogy a legközelebbi rév során felelőtlen fornikációba kezdenek, hogy mint a gyámügy el tudják lopni a kölyköket annak érdekében, hogy fel is nőjenek, és nem csak azért, mert NAT 20-as dobtak, amikor kikeltek. Mi a tanulsága az egésznek? Elvileg semmit, de ebből a monstrumból ez a műtyűr saját faját tagadó védtelen kis lázadó lett néhány ezer év alatt, mert a hely, ahol találta magát, túl kényelmes és problémamentes volt. Szóval ne hagyd fel az önfelfedezést, saját magad kihívását és javítását, mert egy elkényelmesedett, buta, elszigetelődött kis nyámnyila leszel, aki másodnak lesz energiabevitel előbb vagy utóbb. Ezzel meg is köszönöm szépen a figyelmeteket. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, és fejeld meg a feliratkozást a csengővel együtt. Osztad meg a gondolataidat a kommentekben, Discord szerveremhez link a leírásban. További kellemes estét!